Ott jön valamelyik. Ember, vagy mi a faszom? Jó, szép. Nem misszeljek már. Azt a jó büdös. Tövel vissza. Bazd meg, sorjában misszelek, bazd meg. És leesett a fülesem. That's very good, bro. Nice. Sokat misszelek, az a baj. Nem fejbe lövöm a csávót, baszki, azt nem döglik meg. Dika bot. Az meg van dögölve, nem? Menjünk át. Itt van. Gyere, gyere. Megyek le. Ott úszik. Hol van? Ott úszik. Megy ahhoz a szarhoz. Menjünk mi fel oda. Repüljünk fel. Ez jó. Gyere. Jön vissza a partra. Jó, én maradok itt, innen szedem. Hova lett? Van itt. 290 meghalt. Heal, shield. Jó, jön. No, nincs shield. Jó. Hon vannak? Ah, bro! Első win. Na. Szerencsém volt. Elsőt lehoztuk. Tesó, ez jó volt.